Sziasztok! Sokan nem ismeritek a nevem, szóval ezután is bemutatkoznék nektek. Cintos Katalin vagyok, de azért legtöbben úgy ismernek, hogy Cinike. Tudjátok, mint az alatne is sarolta. Ilyen kis cini-cini kis egér. Na, de lényeg. Ebben a videóban szeretnék bemutatni nektek egy rövid szösszenetet az egyéni képzésemnek a témájáról, mert hogy a köztudatban úgy szerepel a dual form, hogy ez csak akril vagy poligél, akril, illetve poligél, ki hogy nevezi, hogy azzal, illetve zselével lehet kivitelezni. Hát nem. Mivel én csak porcelánnal dolgozom lassan már így 11 éve, így addig próbálkoztam, amíg rám nem jöttem, hogy hogyan is lehet megvalósítani ezzel az anyaggal a dual form technikát,